Sziasztok! Dávid vagyok. A Good Game Empire játékkal érkeztem, és a nevét úgy találhatjátok meg, hogy Game Old Game Empire. Itt ezt a játékot most el fogom magyarázni nektek, hogy lehet játszani. Csak egy 10 perces videóban. Ez a fővár. Itt láthatjátok égek. Szóval eléggé bele kell húzzak, hogy eloltsam. Így lehet oltani. Várjatok. Így, hogy, és akkor itt, hogyha van elég nyersanyagod, meg minden, akkor katt a kis csavarkulcs ikonra. Itt írja alul, hogy 41.2.10 annyi az idő, ameddig megjavítja. Ebben a játékban lehet fejleszteni is. Nekem látjátok, ezt nem lehet. Nincs is elég nyersanyagom, de még a szintem se elegendő hozzá. Na, ehhez, hogy megjavuljon, rá kell kattintani. De nem levesz fát, meg követ, hanem épp ad. Szóval ez érdekes benne. Még megmutatom, hogy lehet zsoldos katonákat felvenni. Na, hát itt akármit fel lehet venni, ami csak van itt. Itt például én erre rákattintok, hogy küldetés kezdése, és akkor ezeket fogjátok megkapni pontosan 10 perc múlva. Küldetés kezdése. És itt meg például, hogyha fel akarjátok cserélni, akkor felcserélhetitek 240 rubinért, de szerintem ez nem értelmes, én nem szoktam használni. Itt meg, ha adtok 49 rubint, akkor lemegy az egész, és most megkapjátok rögtön. Itt is lehet rubinnal. Látjátok? Én például tudok is, lerubinozom. Megmutatom. És most például oltsunk egy ilyet. Ez az ostroműhely. Ez a védelmi. A védelmiben gyártják a védelmi eszközöket, az ostromba az ostromokat. Ez egyszerű, ez a birtok. A birtok arra van, hogy tudj erődöt foglalni. Látjátok, nekem már van 3. Itt ezek a kis csikok az erődeimhez vezetnek, másoknak is van erődjük. Na, én például most megmutatom nektek a sivatagot, vagy az örök tejgleccselt. Ez az. Itt vannak faluk, azt hiszem az erődök helyett, és itt láthatjátok már más is a világtérkép. Szóval elég már másna. Itt van a kastély. Itt meg kell várjátok, míg betölti. Nem szoktam addig kattingatni, míg be nem tölti. És itt lehet fejezgetni. Csak nekem most nincs elég nyersanyag, szóval nyersanyag. Itt meg ezeket a faszént be lehet váltani jutalmakra. Itt van. Hogyha felfejlesztitek a falut 2-es szintre, nekem úgy van, vagy 1-es szintre, akkor csak ezek lehetségesek. Hogyha már 3-asra, akkor már ezek is. Hogyha 4-esre, ezek is, és ennyi. Csak 4-esig megy. Na, én mondjuk beváltom 5 ilyen izére. 5 lázados skandinav harcos. Na, itt láthatjátok, van 118 katonám, nem olyan sok, de nem is olyan kevés. Még nem elég, hogy megtámadjak egy barbár tornyot, azok olyanok, mint a rablóbárok. Ilyenek a rablóbárok. Ezeket könnyű leveregetni, kivéve, hogyha már nagy szinten vannak. Látjátok, nekem már van 20-as is. Azt már elég nehéz leverni. Most pedig áttérek Berimondra. Nekem van Berimondom, és itt az győz, akinek több van itt a
mikor vége van a kalandnak. Ezt úgy lehet megnézni, hogy itt lehet megnézni, de nem itt, hanem itt. Itt lehet megnézni, hogy mikor lesz vége a kalandnak. 5 nap múlva. 5 nap, és itt írja az időt, fent, hátralévő időket, hátralévő idő. És ott van, hogy 135, 2.09, 2.50. Na, annyi van hátra. Annyi óra. Meg perc, meg másodperc. Ez a nagy birodalom. Ez az égőhomok királyság, ez a Viharsziget, Öröktérgegység. Én most eltévesztettem a Viharszigetet, mert azt hittem, hogy belimond. Szóval most ez van. Az lett. Most ide kattintottam véletlenül. Itt láthatjátok, hogy hány óra van még. Ott írja felül a nyersanyagok alatt, hogy 6 óra. És itt van, hogy te mennyi akvamarint szereztél, ott a teherpontjaid, szövetsége teherpontjaid. Itt van a szövetségemé, ott ahol van a 6450, itt meg az enyém 250. Na, hát elég rosszul állok, és akkor itt én abból csinálom az akvamarint, hogy fejleszgetek meg minden. Itt vannak a feladatok, hogy mit kell csinálni. Itt ezek az alsó 2, az van nekem. És akkor, hogyha nem akartok fejleszgetni, akkor hát foglaljatok, támadjatok viharerődöket, foglaljatok erőforrás szigeteket, lehetőleg akvamarin szigetet, és nagyot. Ez a játék elég jó, szóval ajánlom mindenkinek. És most megmutatom a sivatagot. Na, itt van a sivatag. Itt is látjátok olyan, mint a Jegesen, minden olyan, csak itt már az emberek is másak, már le vannak vetkőzve, nem felöltözve. És homokos. Itt is fel kell fejleszteni a falukat. Itt is lehet építkezni, itt is ugyanúgy be lehet váltani az olívaolajat, abból is ugyanúgy csak építkezni kell mindenből, a Jegesen is építeni kell ilyen izéket, csak ott valami szén, nem tudom most, de valami szén. És itt a raktár, 4-es szinten van. Itt a vártorony, a vár fő része, annyit kell tudni róla. Ott, ha rákattintotok, beszeditek az adót, hogyha már kész van, akkor már csak egy kattintással beszedhetitek, nem még ide menni, meg ide menni, meg ide menni. Szóval elég jó. Jobb. Na, itt azt hiszem, itt se lehet fejleszteni, mert beadtam az erőforrást. De annyit szeretném még megmutatni ebben a pár röpke kis percben, hogy hogyan lehet toborozni. Na, így lehet toborozni, hogy itt kiválasztjátok az összeget, maximum 5-ig lehet, ha lejjebb akarjátok, akkor mínusz, ha feljebb plusz, de csak 5-ig lehet. Itt írja a pénzt, hogy mennyibe kerül, itt írja, hogy mennyi élelmet fogyaszt, itt a kiképzési időt, és ha el akarjátok fogadni, akkor ide, ha nem, akkor ide. Szóval én elfogadom ide. Na, és megmutatom még gyorsan az ostromeszközöket. Itt is ugyanúgy van, mint a toborzásnál, itt is úgy van, csak itt már nyersanyagokban, nem pénzbe. Én rá is teszem. Védelmi eszközből is nyomjunk. Ezt is ráteszem. Jó, itt be kell jöjjön, látjátok, nekem is bejött. Na, most elmegyek a következő videóban, még többet is be fogok mutatni. Sziasztok!